urak! Tisztelt ünneplők a tömeg! Egy kis időutazásra szeretnénk Önöket hívni, kérem tartsanak velünk. Szeretnénk megeleveníteni őseink hitvilágát és harcmodorát. Mi a Magyar Kurán Alapítvány jóvoltából az ő harcosai vagyunk. A Magyar Kurán Alapítvány, aki a Európa legnagyobb hagyományőrző rendezvényét, a Magyar Kurultáj törzsi gyűlés rendezi minden második évben. Így idén augusztus 12, 13, 14-én lesz egy több százezer főt magába foglaló hatalmas ünnep, egy nomád ünnep, ahol 27 nép képviselteti magukat hun, vagy türk tudatú népek múltjával bíró népeket. Egy kis ízelítőt szeretnénk adni az ottani eseményekből, hangulatból, ezért kérem tartsanak velünk. Harcosaink Bagoly és Adam, illetve Gyula Táltos fogja megáldani a harcosainkat és a jelenlevő közeget. Maga a párbaj az itt a túloldalon lévő kis kereszteződésnél fog zajlani, tehát aki a legjobb helyeket szeretné majd megszerezni, oda fáradjon át. Megkérlek, Gyula, tisztítsd meg a teret, hívd meg őseinket, adják áldásukat. Gyula Táltos egy ősi gyógynövény zsája illatával tisztítja meg a harcosokat. Ezáltal is adja nekik sok sikert és jó szerencsét. Tengri apánk, végtelen kék ég, ősapák, ősanyák, az idők kezdetétől, a végtelen lánc végén mi vagyunk, akik itt élünk, harcosok. Tiszteljük az ősi rendet, tisztelünk benneteket. Ez a két harcos párbajt fog vívni a ti tiszteletetekre. Adjatok nekik bátorságot, hitet, erőt a harchoz. Áldás! Áldás! Kérlek, tartsatok velünk, körbe megyünk itt a téren.